Egy. Na sziasztok, elérkezett. Megvettük. Kipróbáljuk. Állítólag csípős. Mindenhol ezt láttam eddig. Hát én is kipróbálom. Nem tudom, milyen lehet. Jaj! Van hozzá egy ilyen kis kártya, hogyha teljesítettük a challenge-et. Na nem tudom, mi az, hogy... Van hozzá egy használutasítás. Matrica! Hú, ez nagyon jó. Ilyen majd kell. Ilyen kell, matrica majd kell. Van még egy matricánk? Nem, ennyi a matrica. Gumikesztyű. Fú, de utálom a gumikesztyűt, de most én felhúzom, mert mindenki fel szokta húzni a videóba. A nagy csülök kezemre. Nem tudom, hogyan fog beleférni. De... Amúgy benne vagyok a képben, vagy? Na nézzük, hát akkor itt jön az igazság pillanata. Ezt felbontjuk szépen. Felbontjuk. Elvileg a challenge az, hogy megesszük ezt a a kis tortillát, ekkor a kis vacak az egész. Abban nincs is semmi, basszus. Az... Büdösnek nem. Rag lesz, szerintem azt... Akkor megesszük, jó? Oké. Na. Anyuka? Egészségedre akar. Köszi. Na. És kiderül, hogy Doritos van benne. Olyan, mint a Doritos, hogy a könyv. Nyelv le. De jó, össze kell. Annyi azt mondták, hogy... Hallod, az tényleg Doritos lenne benne. Ja. Még van ereje. Nem olyan gáz. Vörösödik a fejem, mami. Na jó. Te zsöpi. Hát én beszarok, hogyha ennyi miatt vettük ezt. Hát pedig ennyi miatt vettük. Hogyha ez nem csíp. Csíp, nem mondom, hogy nem csíp. Hát beszarok mindjárt. Annyira nem azért, de csíp. Aztán videózok, amikor Nem. Basszus. Ezt azért levesszük, így kifordítjuk. Eldobjuk a bizonyítékokat. A nyeltermelés már beindult. Oké. Nézzük. Hallod, nyugodtabb, mi mindenki más. Hát most mit idegeskedjek? Hát a csípős, erős paprika, hát könyörgöm. Ott van a hűtőben a... Mi az anya? Végzett asszonya. A végzett asszonya. Ez kb. Ugyanilyen. Semmi extra nincs vele. Hát én beszarok. Erős egyébként, tehát nem mondom, hogy nem erős. Baszki, nem tudjuk az 5 perc mikor indult. Miért? Mi van az 5 perc? 3 perccel van. Nem, hát elvileg az a challenge-nek a lényege, hogy megeszed, és akkor 5 percig ne ijasz rá semmit. Ja. És az acskója milyen lehet? Állítólag a 3. percben lesz a legerősebb. Hát már... Elmondom neked, most van 30 percnél van. Milyen 30 percnél? 3 percnél? Hallod, azért izzad a fejem. A kurva életbe. Hát 5 percet, 5 perc. Hát azért na! Picit belegyugta, egy picit. Egy picit is. Kaphatok egy burgert. Jó, van, erős basszusság. Most nem mondom, hogy nem erős, mert erős. Baszott erős. De nem az a örjöngös dolog, amit nem lehet kibírni. Már most tartunk 3 perccel. Mert a videó 3 perces. Tudom. Vagy ilyen 4 perc, úgyhogy igen. Nagyjából 8 percnél lesz vége. 8 percnél... De hallod? Igen. Megnéztem, hogy benne vagyok a kaporsóba. Nem. Hát anya, hallják. Erős. Az meg. Ne káromkodj. Nem. Én nem. Próbáld meg. Nem, mert egy ilyen cseppet. Hát aki megveszi azt az erős leves... Hát csak megmutassam. 16. Igen, igaza van. 16 éves kor alatt nem lehet. Engem a jog véd. De nem azt, hogy csak akarom, hogy megkóstolj. Nem. Itt ezt a pöttyöt el. Nem.
Ám már kezd csillapodni a hatása. Tőle volt egy ilyen tető. Erős még, azért úgy érzem a nyelvemem. Mennyibe került? 2500 forint. Basszus, annyiból tudod, mennyi Robuxot tudnak venni? Apának is egyszer ki lehet próbálni valami hülyeséget, nem? Nem lehetne, abból sem mennyi. Ez mennyi volt? Ez is ilyen 300 valamennyi. Várjunk, azt add már ide. Azért azt hittem, hogy valami ördöngösebb lesz szám. Az is valami TikTok-szor. Tudom. Hát lehet, hogy nekem ördöngös lett volna, ha ezt meg kell lennem. Hány percen járunk így a videóba? 5. Szerintem én összetettem volna magam ezt meg. Szénsavas. Erős, nem mondom, hogy nem erős. Baszott erős, nagyon erős. De amiket szoktam látni a videóban, hogy őrjöngenek, meg meg folyik a nyála, meg nem tudom, hogy azok mik. Te, ez ilyen kék ital. Tudom, mert gumidufi, vagy nem tudom mi. Ez nem olyan, nézd, ez végre, ennek nem olyan színe van, mint hogyha, ennek nem olyan, mint valami ivós tabletta. Ez jobb, mint a Prime. Hát már kezd el menni a hatás. Már tényleg már alig cheap. Ez finom. Meg nem ilyen a doboza. Nem ilyen a doboza, amit ők kóstoltak. Hát régen fekete, ilyen piros doboza. Piros. Ez lehet az... Krém? Hát nem tudom. Hot chip challenge. Én szerintem Kristófka mondhatjuk, nem, hogy a challenge-et teljesítettük. Igen. Hát nem vagy. Akkor itt van benne a izé. Jó, azért mondom, megérte kipróbálni egyébként, tehát nem gáz. Ez is ilyen TikTokos tudsz? Aha. Hát nagyon bajat tudja, azokat sosem láttam. Bár, hogy van fölírva? Hát akkor gondolom... Apa. Szerintem hagyjuk abba a videót, mert már elment a hatás.